Most elkészítem a test papírmodelljét, amihez először síkba kell teríteni a test felszínét, és azt felrajzolni valamilyen jobb minőségű, vastag papírra, műszaki rajzlapra, esetleg kartonpapírra. Ehhez a vázlatra és a kiszerkesztett rajzra van szükségünk, ezeket kéznél kell tartani. Először felrajzolom a testnek egy könnyen megrajzolható lapját, például az alapnégyzetet, az ABCD négyzetet. Derékszöget rajzolok, majd vagy a rajzról lemérhetem, hogy mekkora az alapnégyzet mérete, vagy ha meg vannak adva a méretek, mint az új négyzet készítése feladatban, akkor fölrajzolhatjuk. Ezen a rajzon 5 cm a befoglaló négyzetnek a mérete, tehát 5 cm-x 5 cm-es ez az alapnégyzet. Érdemes itt is megbetűzni a sarkokat. Gondoljuk végig, hogyha ránéznék az alapnégyzetre, természetesen nem látnám, hiszen a test eltakarná előlem, de az alapnégyzetnek a belső fele fordul a szemlélő felé, itt ezen a vázlaton. Ha A, B, C, D körüljárással körbejárom ezt az alapnégyzetet, akkor ha a fonákját látom, a belső oldalát látom, akkor óramutató járásával szemben tudok körbehaladni. Itt is óramutató járásával szemben haladva betűzöm meg ezeket a sarkokat, és így akkor a kiterítésnek a fonákja lesz az, amit mi rajzolunk, tehát nyugodtan írhatunk rá, firkálhatunk rá, a felszínen ezek a jelölések nem fognak látszani. Aztán ehhez a laphoz csatolom hozzá a további lapokat. Például van egy másik, nagyon könnyen megrajzolható lapja a testnek, ez a hátsó négyzete, A, B, R, L, K. És menjünk sorban A, B, R, L, K, A, B, R, valahol majd itt lesz az L pont, és itt a K. Az L pont helyét bejelölöm, harmadoló pontban van, az 5 cm pont nem olyan egyszerű harmadolni, de lemérem a rajzon. A K ponthoz közelebbi harmadoló pont az L pont. Itt egy másik lap, egy trapéz, ezt az AD élhez tudom csatolni, ADQK, megszerkeztem ezt a trapézt az AD élhez csatolva, ennek is van egy beírható négyzete.
és ennek a négyzetnek a D pontnál van illetve ennek a leendő trapéznak a D pontnál van ez a nem derékszöge, tehát a Q pontot ennek a harmadoló méretnek a felmérésével tudom kijelölni. Így, és A, D, Q, K a sorrend. Utána szépen hajtogassuk szét az alapnégyzethez képest a lapokat, tehát megrajzolom ezt a BCFEONJR lapot, ezt a BC élhez csatolom. Ezt is négyzetbe lehet beleírni. Igen. BC, a C-től az F pont felé 1/3 méretet kell mérni. Tehát a C pontnál jövünk 1/3. Itt lesz egy BC szakasszal párhuzamos szakasz, megint 1/3 hosszúságban az fogja adni az E pontot, és utána pedig a merőleges irányt kell tartani, tehát így megvan BC, F és az E pont, illetve az O pont. Utána pedig ezt az RJEC irányt veszem fel, mert ez az átlós irány fogja az N pontot, illetve a J pontot még meghatározni. Tehát itt van az R pont, a harmadoló méretnél van az N pont, és így a J pontot is meg lehetett rajzolni. B, C, F, E, O, N, J, R. Ez a lap is viszonylag egyszerűen szerkeszthető, C, D, P, G, F. A C, D élt már megtalálom a kiterítésben, ehhez tudom csatolni. Most is először a befoglaló négyzetet rajzolom, és azt csonkítva állítom elő a idomnak a tényleges alakját. Igen. A D pontnál van egy nem derékszögű sarok, onnan a P pontba fogunk lépni az 1/3 méret kijelölésével. Tehát itt lesz a P pont.
és az F pont is megjelenik itt, tehát a CF élnek egy másik példánya fog itt megjelenni. Így. Tehát a P pontot jelöltem ki, itt az F pontot. Az F pontban egy derékszög lesz mérhető, derékszögű sarok lesz ott. Így. Kiterítésben is megtaláltuk a G pontot. És így ki tudom egészíteni a vetületet, illetve a kiterítésben ennek a lapnak a képét. C, D, P, elrontottam, elnézést, nem egy harmadnyi szélessége van a P pont, hanem éppen két harmadnyira. Még szerencsé idejében észrevettem, tehát itt van a P pont. Szokásos szöveg ilyenkor, hogy csak kíváncsi voltam, hogy figyelnek-e. Rendben. Folytassuk a további lapok fölvételét. Nem kell mindenáron egy összefüggő kiterítést létrehozni, tehát most külön megrajzolom ezt a felső KLMNOPQ lapot, és majd össze lesz ragasztva ezzel a folttal, amit eddig létrehoztunk. Ez a lap is egy négyzetből indul ki. Igen, és ha megint csak a fonákját szeretném rajzolni, a fonákon szeretnék dolgozni, akkor KLMNOPQ óramutató járásával szemben haladok ebben a ABC sorrendben. Ez egy látható oldala a síkidomnak. Akkor nekem majd pontosan óramutató járása szerint, tehát ellentétes irányban kell betűznöm ezt a lapot a kiterítésben. Talán a KLR-rel kezdem, illetve a KL éllel, tehát itt lesz majd a K pont, valahol itt egy harmadoló pontban az L pont, és akkor a többi betűzés már egyértelműen következik. Rendben van, itt ezt a harmadoló hosszúságot fölveszem, hogy az L pontot pontosan kijelöljem. Itt lesz egy derékszögű sarok, még egy harmadoló szakasz hosszúságú él lesz ott, az lesz az M pont. És utána a négyzet eredeti oldalával párhuzamosan kell tovább menni, és megkapjuk az N pontot. Aztán itt van egy
1/3 méretű sarok lecsapás. Úgy. KLMNO és P pontok lesznek ezek. Így. És a P-től a Q-hoz kell lépni, ami itt az O pont alatt lesz. KLMNOPQ. Most rajzoljuk meg ezt a háromszöget, ezt a nagy háromszöget. Ennek a PD oldalát már előállítottuk a kiterítésben, itt van. És a QP oldala is megvan. Itt van. És reményeim szerint a QD oldala is megvan itt. Tehát mindhárom oldalának hosszát ismerjük, az valamelyik élhez csatlakoztatjuk a háromszöget, és az oldalak hosszúságát pedig lemérhetjük a kiterítésben már szereplő szakaszokon. Biztosak lehetünk benne, hogy az összeállításkor szépen találkozni fognak az élek, egymáshoz fognak illeszkedni. Például a DP élhez csatlakoztatom, a DP élhez kell a DQ szakaszt mérni. Itt már megvan a DQ szakasz egy példánya. Ugyanilyen hosszú lesz a háromszögnél is, és a DP élhez a másik végében a PQ szakaszt kell csatlakoztatni, eznek a szakasznak a hosszát pedig itt tudom lemérni. Jó, nem volt elég az előbb a körzőzés. És így kapom meg a Q pont helyét a kiterítésben, ezen a háromszögön. Így. Aztán van még ez a lesarkítás. Nézzük, hogy ezt hova lehetne csatlakoztatni. Például ezt a téglalapot az OP szakaszhoz lehet csatolni, akkor ilyen ferdén kell rajzolni fölfelé. Vagy az OE szakaszhoz lehet ide, de akkor ezt az élt kényelmetlen lenne kivágni, és a PG élhez is lehetne csatlakoztatni hasonlóképpen, tehát ide fogom ragasztani az OP élhez ezt a téglalapot. Tehát az OP élt toldom meg, hozzá illesztek egy téglalapot, két derékszöggel, és az OE szakasznak a hosszát már ismerjük, amivel elvileg és szerencsére gyakorlatilag is a PG is megegyezik, tehát szépen ezt a hosszúságot fölmérjük, és ebben ezt a téglalapot megrajzoltuk a kiterítésben. OPGE. Rendben van. És az EG szakaszhoz pedig egy kis egyenlő szárú derékszögű háromszöget kell csatolni, vagy
kitérítésben vízszintes függőleges vonalakat rajzolok, vagy ha mindenáron biztos akarok lenni benne, hogy az EFP egyenes szakasz kitérítésbeli példányai az összeragasztáskor szépen egyforma hosszúak legyenek, akkor így a megfelelő hosszúságokat már a kiterítésből vehetem, az EF-et, illetve a GF-et, amik egyforma hosszúak természetesen, de lehet, hogy némi pontatlanság van a rajzunkban, akkor igazodjunk ezekhez a tényleges kiterítésbeli viszonyokhoz. Igen, itt némi úgy tűnt, hogy valami kis hibája van a vízszintességnek, de viszonylag pontosan jött még mindig ki, tehát ez itt az F pont. Rendben van, és még az árkot kell nekünk kibélelni. Itt is van 2 darab téglalap, ez az RJHL téglalap. Hova lehetne csatlakoztatni? Az RJ élhez nem tudjuk, mert akkor összeütközésbe kerülnénk egy másik részlettel. Talán az RL-hez érdemes ide csatlakoztatni ezt a téglalapot. Ez a téglalap tartalmazni fogja az RJ-élt, amit már megszerkesztettünk a kiterítésben. Lemérhetjük a hosszát. Ez lesz a téglalap szélessége, az R pontnál mértem föl. Így. Akkor ezt az RJHL téglalapot megrajzoltam. RJHL. RJHL. Rendben van. Azt a téglalapot egy másik téglalappal folytatom, ezzel az NMHJ téglalappal, amit a HJ élhez csatlakoztatok. Így. És az NJ szakaszt már megtalálom a kiterítésben. Ez lesz a téglalap másik mérete. Így. HJNM, és azt hiszem az utolsó lap, ami a kiterítésben még hiányzik, ez az LMH háromszög, ez egy derékszögű háromszög, aminek az M pontban van a derékszöge. Itt az MH élhez tudom hozzácsatolni, vagy lehetne a HL élhez, vagy éppen az MH-hoz, nem, az LM-hez, bocsánat. Az pedig itt van. Hát a legkényelmesebb az MH élhez csatolni itt ezt a háromszöget. Ahogy mondtam, az M pontnál van a derékszöge a háromszögnek. Így. MH, az LM élnek a méretét lemérhetjük, de az ugyanaz az 1/3 szélesség, ami sok helyen előfordul a rajzunkon. MHL, MHL. Ellenőrzöm, hogy az LH él szépen össze fog-e találkozni, úgy tűnik igen.
Ezzel kiterítettük a test felszínét. Még nem vághatjuk ki, mert az összeragasztáshoz füleket kell elhelyezni az éleken, és amelyik élen tettünk fült, annak az élnek a másik példányára nem kell fület tenni. Tehát most bejelölöm, hogy elindulok, hogy például itt a KA élre teszek majd fület, akkor a KA él másik példányára nem kell. Utána például az RB élre teszek fület, az RB él másik példányára nem kell fül. És így szépen sorban. A JR élre, persze néha egész nehéz megtalálni, hogy hova is kell tenni, hol is találjuk az élnek a példányait. Ide teszek egy fület, akkor az RJ él másik példányára nem kell. Hasonlóan az NJ-nél itt van fül, akkor ide már nem kell. Az MN élnél itt lesz fül. MN, akkor az MN élre ide nem kell tenni. LM. Erre a példányra nem kell. LH. Itt van egymással szomszédosan. Nem tudom, mondjuk ide teszek. És akkor erre a példányra nem kell. A KL él. Itt van egy példánya, itt van egy másik példánya, oda nem teszek fület. Utána nézzük, a KQ van még szabadon. Itt a nagyobbik foltra teszek fület, erre a kisebbikre nem. Aztán QD, itt lesz fül, ide nem kell. A QP-nél mondjuk itt fogjuk majd csatlakoztatni a két fület egymáshoz, a két foltot egymáshoz. Itt a QP él másik példánya. GP elnézést. Itt a másik példány. Aztán GF. Itt van fül, itt nem kell. Az FC él itt van, ide nem kell tenni. Az EF élre mondjuk ide teszek, és itt nem kell. OE él, ide teszek, ide már nem kell. ON, itt van, hol van a másik példánya vajon? Itt. Ide nem kell, és úgy tűnik, hogy valamennyi szükséges fület fölrajzoltam. Ha körbejárok a foltoknak a kerületén, akkor minden élen vagy fület, vagy egy kis csillagot kell találnom, amivel megjelöltem, hogy már annak az élnek a fülét elkészítettem egy másik példányán az élnek. Így ezt az ellenőrzést lefuttatva biztosak lehetünk benne, hogy az összeragasztáskor nem lesz olyan helyzet, hogy esetleg két fül találkozik egymással, vagy éppen nem tettünk az élre egy fület se, és nem tudtuk összeragasztani. Ezután következhet a hálózat kivágása vagy összeragasztása.